Mindannyian tudjuk, hogy ma divatja van a kabalistáknak, a kávészemből olvasóknak, a jövőlátóknak. Azaz tényleg, ma ez egy egyre nagyobbá váló divat. Ma mindenki, akinek csak valamiféle baja van, kezdve a legkisebbtől egészen a legnagyobbig, egyenes rohan választ keresni, mindenki a maga személyes dolgával. Azonban tényleg kérdés, vajon helyese az, ha pénzt vesznek el érte, és vajon mennyit szabad elvenni? Úgy tűnik, egy kevés ismeretem van erről. Néha hallom emberektől, hogy az egyik 1000 forintot veszel, a másik meg ennek 100-szorosát. A kérdés csak tényleg az, vajon van-e valamiféle szabály, vagy mindegyik mondhatja azt, hogy nézzétek, én segítek embereken, jogom van annyit kérni, amennyit akarok. Tehát tényleg, a kérdés az, vajon mikor változik ez át segítségnyújtássá, spirituális szempontból, már ha Isten valami erőt adott neki, avagy ez már túlságosan üzletorientáltá vált. S csak tudja, az emberek ha bajban vannak, akkor annyi pénzt veszel el tőlük, amennyit csak akarsz. Akkor én azt mondanám, hogy a kérdés maga nem helyes. De mit jelent az, hogy nem helyes? Ahogy arról már beszéltünk, a kabala bölcselete a felsőbb világok érzékelése felé nyitja meg előtted a kaput, és onnan már magadtól tanulsz, együtt a könyvvel, mikor is az a könyv egyfajta útikönyvé válik a számodra, mely megmutatja, hogy hol is élsz ténylegesen, és egyáltalán nem azt magyarázza, hogy mi történik itt, ebben a világban. Vagyis ha te azzal a kérdéssel jössz hozzám, hogy vajon hogyan lehetnék sikeresebb a párválasztásban, a munka, a biznisz, az egészség és az egyéb különböző területeken, akkor azt mondom, hogy menj el egy ebben járatos szakértőhöz, és engem hagyj békén. Hogy miért? Mert a kabala bölcselete nem beszél erről. A kabala arról beszél, hogy hogyan nyissuk meg a kaput a spirituális világ felé, azaz fölébe emelni az embert az világ fölé, hogy érzékelni tudja a felső rendszert, ami által javítani tud az életén saját maga. Az, hogy te pénzt adományozol valakinek, vagy 1000 forintot, vagy még 1000-szer annyit adsz valakinek, ez nem segít. Ez talán segít neked abban, hogy valamiféle pszichológiai támogatást kapsz, azáltal, hogy így biztos vagy benne, hogy na, több lesz neked, és ha te hiszel ebben, úgy ezek az erők, az igazság az, hogy segítenek neked. Kérdés, vajon segít neked az, hogy elmész valakihez, és tudod, hogy segítesz ennek a valakinek azzal, ha pénzt veszel tőled, mondván, ő ebből tud megélni. Nem, a pénzadás azért is segít az embernek, mert pszichológiai szempontból megerősítést ad az embernek, azonban ennek egyáltalán semmi köze nincs a kabalához. Ez az emberi hiedelmekhez tartozik, azaz ha csinálok valamit, vagy adok valakinek valamit, úgy ez egyfajta biztonságot ad nekem. Így épülünk fel. Ez egyfajta természetes, állati szintű biztosíték, amely ott található bennünk. Azonban ezzel nem változtat az életén. Az élet lényegi valóján nem változtat vele. Hát nem, ez biztos. És ezért ennek egyáltalán semmi köze nincs a kabalához.